Bocsi, bocs. Nem, még lefelé kell menni. Itt van egy hoppont, amit tudok aktiválni. Valahol. Revelio. Always wondered what the other house's common was. Aha, itt van. Ez az. Na nézzük. Bemehetek, kedves szem? Is that all you've got? Levioso! Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces on your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent. Tényleg elég hatékonynak tűnik. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. Aj, nem nyomtam meg a gombot. Levioso. Now, let's try something a little larger. No. Let us begin with the basic cast. See how the dummy deflected your cast? This Igen. time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember, a surprised opponent is a weak foe. Now, well done. Levioso. Most nem fogsz szétesni soha? Oké. Very good, but the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel, using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. Levioso. Easy. Stupid Tiger. Levioso. Next thing. This can't be your first. Gyerünk, gyerünk. Just say I'm a quick. How do you enjoy lively duels? Levioso. Stupid. If only all of my students were this adept. Miért van ilyen sok HP-ja? You're good. Now perception. Thank you. Use the basic cast when your opponent's guard is down. De ez még csak a fele ment le. Not bad for a beginner.
You give as good as you get. Ez mit vigyorog ennyire? Amúgy én is vigyorognék ennyire. I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Gryffindor. Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. All right. Mindenki csak feladatokat akar adni. Class is dismissed. Kell vele beszélni, de hát egy körbenézzünk, hogy van-e itt valami. Aha, ott van egy valami. Meg vannak bent ládák. Ez már 2-es szintű Zeldát, még az egyeseket se tudom kinyitni. Jó, erre nincsen más. I'd hate to face Professor Hecat in a duel. Nice work. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice? It felt more like I was dueling an expert. Sebastian Sallow, by the way. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. Nincsen saját pálcám egyébként, csak mondom. I've dueled enough. Consider yourself lucky I held back. Jaj. Fair enough. You owe me an honest duel when you ask. Ez kár, hogy előre nem lehet tudni egyébként, hogy mit fog mondani az ember, mert a két lehetőség közüli választásból ez nem derült ki, hogy ekkora arca lesz. Exclusive and unsanctioned. Count me in. Excellent. Knew I was right about you. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. Ez már is egy ilyen mellékküldetésnek tűnik. Hol van a láda itt? Itt jelez egy ládát. Revelio. De hát itt nincsen láda. Ó, ez lenne egy valami? Na mindegy. Mit is kell most csinálni? Van új küldetésünk, ugye, mert az előzőt megcsináltuk, a sötét varázslatok kivédése tanórán való részvétellel. Így... nem veszik fel. Így most nincsen új küldetésünk, úgyhogy ezt meg kell nézni mindenképpen. A gyűjteményünk is van, itt 140-et kell ebbe összerakni. Hát nyilván csak, hogyha ki akarnám maxolni. Ja, igen, a kettőt azt összeszedtem, ezt most be tudjuk gyűjteni. Aha, de most 8-at kell összeszedni. Na de nézzük, hogy mi a következő küldetésünk. Még mindig az első napunk a Roxfortban. Ó, meg már mehet ez a párbajos mellékküldetés is. Jó, szerintem nézzük meg ezt.
A Weasley professzor, azt gondolom ott fog várni. Revelio. So many interesting people. Mi fölfelé kell menni? Marha jó az a beépített GPS. Jó, rossz az irány. Revelio. Elég nagy távolságban működik ez a revelia, úgyhogy... Here I've come from the toilet bowl where she said I could swim, did you praxia mole? As long as for only one time per week, I can plunge the boys' lavatory, Aztán. not for the meek. Elképesztő részletességgel van kidolgozva itt minden. Stop me, did rancorous carp sought to trap me, confine me inside of a jar. But he failed, as did his containment charms, so I took my revenge to wreak havoc and harm. Nem hagytam el ilyen hopp pontokat, lehet, hogy azokat egy párat átugrottam. Ott van fönn valami, ami világít. Levioso. Accio. Lumos. Nem tudom, miért világít. Jaj, de be kell mennünk, oké. Ott a Quidditch pálya. Vajon oda el lehet menni egyébként? Glad you could make it. Lucan's just over there. A hopp pont az How megvan. nice to see you, my young friend. Itt ezzel mit kell csinálnom, mert ez is nagyon világít. Revelio. Igen. Lumos. Nem. Accio. Ez se nem. Levioso. Ez igen. Csak sikerült. Nem vele kell beszélnem. Vele kell majd beszélnem. Igen, vele kell majd beszélnem. Elegáns nappali iskolai egyenruha. Nézzük már meg tényleg így akkor, hogy felszerelés. Öltözékből van egy ilyenünk. Nem nagy a különbség. És Cassiből van, nincs új. Jó, akkor megyünk így tovább. Can I help you? Sebastian told me to see you about a club. If Sebastian vouches for you, that's all I need to know. I coordinate duels for crossed wands. A dueling club of sorts. It's invitation only, so you must have really impressed Sebastian. I'm flattered to hear that. Sebastian's not a bad duelist either. Imagine it's quite something to see the two of you duel. How does cross wands work exactly? You show up, I match you with other duelists, and whoever is still standing in the end wins. It's our way of determining the school's greatest duelist once and for all. And to liven things up, the winner is awarded a prize. Jutalom. Mindenképpen érdekel a jutalom. Of course. Dueling's an entertaining pastime. I agree. Besides, in crossed ones, you can duel with a partner if you like. Your first time I'll pair you with Sebastian. Next time, you'll need to bring a partner along, or duel alone. So, care to step into the ring?
Get me in the ring. Na nézzük. Spectacular! Let the fireworks begin! We'll make you regret signing up. Bevezető menet, oké. Nagyon sok dolgot kell megjegyezni már megint. Oké. Protego! You're better than that! Expulso! Is that all you've got? Miért engem támad? Come on! Lindo! Levioso! És a társam az mit csinált végig egyébként? Haven't bet on that round. Nice work. Sebastian wasn't wrong about you. There's strong competition ahead, but keep this up and you could be the next school champion. Brilliant. Count me in. I shall. Now, it takes time to organize these duels, but check with me later. I may have something lined up for you. Again, congratulations on your first Crossed Ones victory. Well fought. Hope to see you back here again. Itt van hoppont, ugye? Ez az. Mert ugye majd kell visszafelé jönni ide egy párszor, valószínűleg. Ja, ide se tudok bejönni, de mindenhova ilyen zárak vannak. Ide ki lehet menni? Nem sajnos. Jó, akkor megyünk küldetésezni. Méghozzá Weasley professzorral fogunk találkozni. És most lehet, hogy azt is kipróbálom. Átváltoztatástan terem. Oda fogunk menni. Ide kell jönnöm. Ja nem, itt vagyok, és ide kell jönnöm. És ehhez a legközelebbi hópont az ez lenne? A bűbájtan terem? Remélem legalábbis nem valami 5 szinttel arrébb lévő helyre klikkeltem. Good. I'm sure they likely hadn't heard the house called, that's all. Good work. Na, lehet, hogy az 5 szintet eltaláltam. Te akartál valamit mondani? Amúgy. Revelio. Nem. Lett volna közelebb is, oké, mindegy. Már mindjárt ott vagyunk. Said in 1421. What lovely stuff. Fú, de jól néz ki. Revelio. Szökőkút. Ezt hogy kell kiejteni? Nem, meg se próbálom. De ennek a valaminek a képása látható a szökőkút tetején.
Itt volt valami még itt, nem? Revelio. Ja, nem megy el bejebb. Levioso. Itt van még egy macska, bár ez hasonlít az előzőhöz. Na nézzük, mit akarhat a professzor. What about the room, Professor? I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. Oh, excuse, Deke. Ah, there you are. I trust your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit before you arrived. I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Ez mit kíváncsiskodik ennyit? Megállás nélkül kérdezősködik. Nothing more, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. Igen, hallottam már ezt a rémhíret. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign you Rémhírt? Lehet, hogy így kell volna jobban mondani. Regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. Nem volt választásom. I'd like to go with Natty. Excellent choice. Miss Onai is one of our most talented students. And she knows the area. She'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts. Akkor itt is rendet lehet majd tenni közöttük. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. Na, akkor gyorsan essen neki a melónak, aztán irány a három seprű. Ja, de ezt most... Ó, tudok majd javítani? Azt csak simán megnyomom a V betűt, akkor kapásból ezt tudom követni majd. Ja nem, ezt már automatikusan ezt követi. Na hát. Revelio. Van itt valami? Ó, hála égnek ilyen közel van a professzor. You have a new spell to teach me, Professor. Indeed I do, and an exceedingly useful one at that. The mending charm, Reparo. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today.
See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. I'll start on the task right away. Jaj, na lássuk akkor. Gyűjtsd be a repülőlapot a megrongálódott szobor mellett. This is the right area. I wonder where the flying page is. Got it. És az itt van fölöttünk ez a torony. És vezet oda valamilyen út? Valahol. Ez itt egy ajtó? Itt nincs ajtó. De itt viszont van. A flying page must be around here somewhere. Ott van. Brilliant. És akkor mehetünk vissza a professzorhoz. I trust the preliminary tasks weren't. I completed the assignments, Professor. Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. Remember, your wand is a conduit of your magic. Ó, pedig majdnem beértem. Oké, most viszont beértem. Új varázslat feloldva. That's it. Very good. If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. It allegedly symbolized heartbreak. Perhaps a jilted lover thought it too accurate and lashed out. Ez egy marha jó varázslat. Ezt tudnám használni egyébként elég gyakran. Oké, meg vagyunk ezzel? Itt van valami láda valahol? Revelio. Semmit nem látok. Ó, mert lehet, hogy belül van. Ez egy ajtó? Gyere. Ja, nem ezt akartam, nem ezt akartam. Ezt akartam. Ez megint egy ilyen bejárat. Hol van a másik kérdőjeles? Ez lenne, nem ez. Mert a sima kérdőjelünk az megvan. Jó, de még nem kell jönnünk. Meg kéne találni ezt a dupla kérdőjelet. Itt a sima. Revelio. Aha, ott van fönt a másik. Why does the ministry require I'm dreading taking my time.
Ugye nem a kérdőjel volt az előbb, az első, ezért kellett még egy pluszkört mennem. Esküfelvételen kívül megnézem majd, hogy meg tudok-e fejteni egy ilyet, de ameddig ez így is megoldható. Kinyílt. Ezüstfa szemüveg. Magasan megemelt padló. És itt van benne valami más is? Már nincsen. Jó, akkor... Ja, ott tartottunk, hogy a küldetést akartam megnézni, ugye? Látogass Roxfortba és szerezd be a szükséges dolgokat. Szükséges szint 2-es, meg a reparó varázslat. Jutalmak, ősi mágia. Hajítás és ősi mágia. Jó. Akkor megyünk erre. I met some of my best friends in flying. Nothing creates a bond like thinking you're all about to die. The best way to learn how to fly a broom is... Őt mit akarhat? in there, I just know it. Hello. I don't believe we've met. Oh, hello. I'm Lenora. Pardon me if I seem a little distracted at the moment. Everyone thinks I'm utterly balmy. Samantha thinks I'm potty. But it's this painting. I never noticed it before. If I know Hogwarts, and I do, an empty frame doesn't appear for no reason. There's something more to this. If I have the time, I may look. Could be intriguing. I've been racking my brains long enough. I hope you'll have better luck than I have. Do come and find me if you stumble on something illuminating that solves the mystery. Revelio. Jó, de erre most nincs időnk, hanem mennünk kell. Ja, most kiválasztottam ezt a küldetést. Gondolom ez nem veszik el akkor is, hogyha megyek tovább Roxfortba. De ha már így alakult... Lumos. That spot must be a clue. I should look around in case it's nearby. És ez hol van? Ez valami szobor, meg valami lépcső sarka. Ez most egyből oda fog vezetni? Ez itt lesz itt ennek a sarka. Itt. This looks like the location from the painting. Let's get you back to your frame, little moth. Accio. Hol van? The moth stopped. Perhaps I need to keep casting Lumos on it. Lumos. Akkor ezt nem elkapni kell, hanem így a Lumosszal odavinni. Na, nem akarsz oda menni valahogy? I knew there was a connection. I should tell Lenora that I solved the puzzle of that empty frame. Ó, és így el is tűnt. Lenora, I solved the mystery of that painting. You did? How? I found the location depicted in the painting, and then I cast Lumos to guide a moth back to the frame. All very logical, I suppose. Pity I was so close to solving it. Közel. You have a knack for solving riddles. Natty's good at that too. So is Amit, although he does tend to over-explain. Well, I'm glad someone figured it out. The moth! I should have seen that. Kell majd még egy ilyen mellékküldetést csinálni. De most megyünk Roxfortba. Küldetések. És ide megyünk.
a következő körben, mert ez most egyelőre ennyi. Lehet, hogy kettesével fogom fölvenni a részeket, és akkor a közepén megvágom. Hát a fene se tudja, egyelőre nagyon élvezem, hát marad gameplay, nem hiszem, hogy végigjátszom az egészet, nincs annyi időm sajnos. De egyelőre ez egy nagyon jó móka, úgyhogy nem sokára folytatjuk. Sziasztok!